Rakott nyilvánosba, mindegy. Nem minek. Miért ne? Vagy az a baj, hogyha ilyen 35 FPS-sel veszed fel a játékot, akkor videóban is úgy látszik, mintha akadna, de közben amúgy nem akad. Amukod mert fos. De mondjuk kapcsold már ki azt a szart. Ez az, de most érted neki miért? De miért van benyomva? De miért volt benyomva egyáltalán? Haj, már meg! Mit? Jó, persze, igen. Még én sem hiszem. Your Titan will be ready in 2 minutes. Nice move. Double the fun. Szóval nem tudom hol meneküljek, hát ideig engem akar. Vérem ez akar. Your Titan will be ready in 30 seconds. Online. Persze. Minutes. Ez is kinyírom magam, ez hihetetlen. Jó hülye vagy. De semmit nem láttam. Let's do an arrival. Ez úgy jó? You have a friendly pilot on your Titan. Ténylegosan látom. Nem baj. Friendly pilot is clear of your Titan. Több untok kellenek nekem. Hallod? Vere. Olyan gyorsabban töltő az LMG, mint az R105C. Már? Rajtam egy gyors töltés és gyorsabban Now, this is a betölt. close fight. Don't let your guard down. You're unstoppable. Rock and rolling. Dash 4 activated. Az igen? You now have increased Én dash gyorsan capacity. lőd már ez a szar. You're unstoppable. Dash 4 offline. Hogy ide esett egy hátra. Jó és hátul. Hátul titán. Van hát. Jövök. Hátul vannak a titánok. Lerodehozom mindegy. Ja, itt van mögöttem egy. Na, lerodehozod? Lerodehoznám, hogy tudnám hol van. Tudom, hogy hátul. Jó, hát azt már nem tudom lerodehozni ott. Completely outclassing the militia. Keep up the good work. Patrik úgy tudjuk, hogy szar. Hát Rapid Fire is nem fog rá szerinted. Az egy nincsen több. Majd lesz mi. You're unstoppable. Most ez a Titan Kratos van rajta? Aha. Hát ennek nincs értelme veszteni magnak. Ki a fasz? Az hozzá plusz 13 800 lesz szerinted. Hát mi értelme van? Rock and rolling. Nagyon sok értelme van. Sok alatt úgy érted, hogy semmi. Aha. Több titán. Segítse. Jó, végén azt fogom magára most ez. Közelében nem jutok egy titánnak se, hallod? You're unstoppable. Dash core online. Dash core activated. You now have increased Hogy ezt te dash vagy jó. capacity. Mit tunkolsz egy gyereket? Én Be. semmi. Ha mellett így tunkolsz, de nem tudja.
én lőttem ki. Az igen gyakran basznak az embereket. Ó, ezt meg el sem találom. When enemy survivors remain on aircraft, do not allow them to escape. Köszönöm, nekem ez a fegyver tetszik. Tök jó. Ebbe be lehet roppantani? Azt mondod, hogyha nyomokást tartod meg egy visszat, akkor nem fog laggolni? Én neked laggol? Még odaérek. Ülni talán tudom. Bejönnek meccset? Azt hiszem, hallott. Szevasz! Bocs! Az vagy nem szálltak bele. Az volt olyan, amikor négyen beleszállt,